Szia! Sziasztok! Én Bogi néni vagyok, és már nagyon-nagyon várom, hogy együtt játszunk. Készen álltok? Ez milyen állat? Felismered? Ez itt egy kutya. Mit mond a kutya? Azt mondja, hogy wow, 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 wow. Mondd te is velem, wow, wow. Ezt mondja a kutyuska. Kicsi kutya vek-vek. Csihöl-csahol, bereked. Öreg kutya vak-vak. Ha nem muszáj, nem ugat. Ez milyen állat? Ez a cica. Igen, ez itt egy cica. Mit csinál a cica? Mit mond a cica? Miau, miau. Ezt mondja a cica. Miau. Karmol a kis körmével. És mit csinál a cica, ha mérges? Mit csinál? Fúj egyet, meg karmol. Ezt csinálja a cica, de ha jó kedve van, akkor pedig énekel. Cirmos cica haj, hová lett a vaj? Ott látom a bajuszodon, most lesz neked jaj. Hát ez itt milyen állat? Ez itt egy tehér, vagy boci. Milyen hangja van a bocinak? Mit mond a boci? Azt mondja, hogy mú, mú. Boci, boci tarka, se füle, se farka, oda megyünk lakni, ahol tejet kapni. Ez milyen állat? Ez itt egy kisegér. Nagyon ügyesen mondtad. Milyen hangja van az egérkének? Mit mond az egér? Cin, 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 cin. Kisegér, kisegér, minden lyukba belefér. Belefér, belefér, hiszen ezért kisegér. Ez milyen állat? Ez itt egy lovacska, egy paci. Mit mond a paci? Azt mondja, hogy ja, ja, igen. Gyi, paci, paripa, nem messze van Kanizsa, oda érünk délre, liba pecsenyére. Ez milyen állat? Ez itt egy kakas. És ez? Ez meg itt egy tyú. Mit mond a kakas? Azt mondja a kakas reggel, kukurikú, kukurikú. És a tyúk mit csinál? Mit beszél? Azt mondja, hogy kot, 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 kodács, minden napra egy tojás. Erre kakas, erre tyúk, erre van a gyallók út. Tarréja, harréja, ugorj a fazékba, zsupsz. Ez milyen állat? Ez itt egy kacsa. Igen, egy kacsa. Mit mond a kacsa? Azt mondja, hogy háp, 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 háp. Ezt mondja a kacsa. Vagy pedig elénekelhetjük a kiskacsának, hogy Kis kacsa fürdik fekete tóba, anyjához készül Lengyelországba. Síkos a talpa, aranyos a tolla, fordulj ki, édes aranyalma. Bogi néni vagyok, és megtalálsz a Habubu mesecsatornán. Ha jól érezted magad, és szeretnél még több videót látni, iratkozz fel a Habubu mesecsatornára!